A front egy olyan légköri képződmény, ami két ellentétes tulajdonságú, tehát hideg és meleg légtömegek határán alakul ki. Meleg front esetén az arra érzékenyeknél már a front előtt jelentkezhetnek a tünetek, hiszen ilyenkor nő a páratartalom, csökken a légnyomás és melegszik az idő, szervezetünk pedig erre egyből reagál. Hideg front esetén a tünetek jellemzően a front elvonulása után jelentkeznek, amikor csökken a hőmérséklet és a páratartalom, miközben nő a légnyomás. A két jelenség tünetei is eltérőek lehetnek. Itt nagyok az egyéni különbségek, hogy kinél milyen formában jelentkezik a frontérzékenység, de általában ilyen fáradékonysággal, ingerlékenységgel, fejfájással, vérnyomás ingadozással szokott járni maga a front hatás azoknál, akik érzékenyek erre. Az egészséges, jó állapotban lévő szervezetet, a kiegyensúlyozott testi és lelki állapotú embereket kevésbé viseli meg a front. Ezért a megelőzésre érdemes nagy hangsúlyt fektetni. Az egészséges életmód fenntartása, a helyes tápanyagbevitel, a vitaminpótlás, a mozgás és a megfelelő folyadékbevitel sokat segíthet a frontérzékenység kialakulásának megelőzésében. Ahogy a stressz elkerülése vagy csökkentése is, amit akár meditációval is elérhetünk. Azonban vannak olyan tünetek, amelyeknél már érdemes orvoshoz fordulni. Hogyha vérnyomás ingadozás van, vagy mondjuk komolyabb mellkasi panasz, fulladás, nehéz légzés, mellkasi fájdalom, esetleg nagyon komoly fejfájás, szédülés, akkor mindenképpen érdemes orvoshoz fordulni, mert ugye ez sokszor a gyógyszeres terápiának a módosításával, vagy bizonyos gyógyszerek beállításával kell kezelni, hogyha már tényleg súlyosabbak a panaszok. Alapesetben pedig igazándiból arra kell odafigyelni, hogy próbáljunk meg ilyenkor többet pihenni, ne terheljük túl a szervezetünket nehéz ételekkel, hanem inkább naponta 4-5-ször fogyasszunk könnyű ételeket. Nagyon fontos a megfelelő mennyiségű és minőségű folyadékfogyasztás. Egy felnőtt embernek ilyenkor akár napi 3-3,5 liter folyadékra is szüksége lehet. A lehetőségek tárháza tehát elég gazdag. Ha odafigyelünk az előrejelzésekre, megelőzhetjük, vagy akár jelentősen is enyhíthetjük a fronthatások tüneteit.